Szevasztok, ez itt a Luftwaffe Team, én Logan vagyok, és itt van velem ismét Hans, és folytatjuk a gameplay videónkat, aminek a címe... Igen, én is itt vagyok. Én vagyok Igen, te is. Hans. És a neve Keep Talk and Nobody Explodes, és ez a második rész. És majdnem jól eltaláltad, Keep Talking and Nobody Explodes. Jó van, négyes. Na, és akkor most szintén folytatjuk, továbbra is én oldok, és Hans hatástalanít, úgyhogy nem is pofáznénk tovább, folytassuk. A hatodik Ez- bomba. Igen, és... Fú, bazd meg, tele van a gatyám. Igen, folytassuk. 3 modul 5 perc. 3 modul 5 perc? Igen. A hatodik bomba 3 modul 5 perc? Igen. Jó, csináljuk. Úristen. Mi van? Kék detonét gomb. Ó, oké, nézd meg, hogy van-e elem a bombán. 2 nagy. 2 nagy. Akkor, hú, eddig hogy csináltuk? Honnan tudja? Akkor nyomsz egyet rajta és annyi. Jó, az a színes villogós. No, szeretem, azt imádom. Akkor kezdjük is. A szériálon belül van magánhangzó? Nincs. Uha. És mi villog? Sárga. Bazd meg, Sárga. áramszünet van, mi a... Milyen áramszünet? Hát elment az áram, hát mit mondjuk, nem látok. Na, sárga villog. Sárga villog. Akkor... Jó, visszajött. Sárga villog. Nyomsz egy pirosat akkor. Sárga, sárga. Piros, piros, jó? Sárga, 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 piros, piros, piros. Hát sok dolgom. Valami sípol! Mit csinálsz? Valami sípol, de nagyon! Várjál, akkor csak... Mennyi 4 időnk sárga, 1 zöld. van? 4 sárga, 1 zöld. Akkor azt nyomod, hogy piros, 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 zöld, nem, de, zöld. Akkor piros, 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 zöld. 4-szer piros és Jó. 1 zöld. Állja, mindjárt levárom, hogy villog. Jó, sikerült. Van egy ilyen morzés. Bazd meg, a morzés! Igen. És itt mit kell csinálni? Ez a lényeg, hogy én mondom Igen. neked, hogy hosszan villog vagy röviden, és azáltal tudsz tájékozódni, hogy milyen betű lehet az. Igen. Jó, mindjárt mondom, csak megvárom az elejét. Jó van. Ezt a részt nem ismerem, úgyhogy jó, hogy segítettél. Hosszú, rövid, Igen. rövid, rövid. Az az első betű, hosszú, rövid, rövid, rövid. Egy hosszú, 3 rövid? Igen. Az B. Keresd meg, hogy van-e másik B betű szó, vagy egy van-e csak. Három B betűs szót látok. Jó van, várjál, mindjárt mondom a következő betűt. Három hosszú. Az O lesz. És megint Akkor, Mi? akkor 3 hosszú, akkor az szerintem a bombs lesz. És mi a izéja? A frekvencia száma 3.565 MHz. 565. Igen, 3.565 MHz. Nem jó! Mi? Nem jó! Bombs. Vagy várjál? B, igen, B volt. Akkor nem mutat tovább cuccot? De, csak mindjárt mondom, mert az elejére meg kell várni. Wow. Ne szopas!
Hogy ez a harmadik modul? Hosszú, rövid, rövid, hosszú. Hosszú, rövid, hosszú. Várjál. És valami pirosan világít, mi a szar? Az X lesz. És milyen szó van? Fél perc! Semmilyen. Semmilyen szó nincs, ami X-el kezdődik. Miért? Ó, baszki. B-O-X. De úgy, B-O-X. Jó, hogy B-O-X. Igen. Uha. Oké, most még egyet mondjál gyors. Nem jó. 1-0. Bazd meg. Pedig majdnem megoldottam. Aj, nem sikerült. De kurva életben. Jó, kezdjük még egyszer. Jaj. Jó, drót. Drót? Igen, Az drót. még úgy megy. A drótok azok még mennek. És valamennyi. 6 drót van. Oké, sárga van-e benne? Van. Az utolsó szériás számjegy páratlan? Igen. Jó. Van benne egy fehér? Van. Egy fehér van? Igen, egy fehér van. És egy sárga van? Igen, egy sárga van. Jó van. Van benne egy piros? Van. Nincs, van benne piros, tehát van benne. Akkor, mindjárt mondom, a negyediket vágd el. Mindenképpen a negyediket kell elvágnod. Jó, az a Igen. színes. Az könnyű, a Simon Már mondja, megint úgy bes... hívják. Ó, baszki. Mi van? Már megint 3 szünet van. Mi van? Mindjárt mondom. Van benne magánhangzó. Van? Oké, Igen. mi villog? Kék. Kék. Oké. Kék villog, várj, meg kéne találni. Plusz, akkor pirosat kell nyomnod. Kék, kék, piros, piros. Kék, kék, sárga. Mi? Kék, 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 sárga. kék, piros. Kék, piros, kék, sárga? Nem. Kék, kék, sárga. Kék, sárga? Csak Igen. simán kék, sárga? Igen. Akkor piros, zöldet kell nyomnod. Kék, kék, sárga, kék. Akkor piros, zöld, pirosat Jó, kell megoldottam. Megint az a morze. Jó, most jobban figyelek. Már megint Mondjad. szép volt valami. Azta. Várja, mindjárt mondom. Noise is sütol, Simon mondja. Hosszú, rövid, rövid, rövid. Utána hosszú, hosszú, hosszú. Várjál, hosszú, rövid. Aha. Várjál. Hosszú, rövid. Már megint úgy kezdődik, hogy B-O-X. B-O-X. Igen, úgy kezdődik. Akkor következő, igen. Mindjárt mondom, csak meg kell várni. Ugye hosszú, rövid, rövid, rövid. Mindjárt mondom. És sima rövid. Oké. Akkor Megvan a szó. az 3, 5, 3.5, 3, 5. 3.5, 3.5. Úgy van. Jó! Sikerült. Oh, kész a bomba. Akkor kész a Most- bomba, mi? Most vagy 1 másodperc maradt, vagy 40 másodperc plusz 1 perc. Most nem tudom. De szerintem 1 perc, 40 másodperc maradt. Hú, ez nagyon durva, hallod.
Na, következő. Jó. 3 modul 5 perc. Hú. Oké, akkor biztos még ilyen egyszerűbbeket ad. Na, persze. Kíváncsi vagyok. Drót. Hát nem Igen, egy... hány drót van? Mi a szá... 5. 5. A szériál utolsó számjegye páratlan? Szériál utolsó számjegye. Igen, páratlan. Tehát akkor... utolsó drót az fekete? Igen. Akkor negyediket vágd el. Jó, megint ez a színes. Azt imádom. Nem tudom miért, de imádom. Oké. A szériálon belül van magánhangzó? Nincs. Nincs? Nincs. És mi villog? Piros. Piros? Igen. Uha, az kék lesz. Szarva. Jó. Ez egy Piros, ébresztő kék. óra. Piros, kék. De idáig hallom, basszus. Piros, kék, akkor azt nyomod, hogy kék-sárga. Piros, kék, sárga. Piros, kék, sárga. Kék, sárga, pirosat kell nyomnod. Piros, kék, sárga, sárga. Akkor azt mondod, hogy kék, sárga, piros, piros. Jó, fasz meg áramszünet. Olyan van, hogy van 1, 2, 3, mellette A, B, C. És ilyen összekötő. Hogy ilyen drótok vannak összekötve vele. 1, 2, 3, A, B, C. Igen. És van lenyíl és fölnyíl. Úristen. Na ne. Uha. Ez mi? Nem tudom. Mi az occurrence? Occurrence, az mit jelent angolul? De tőlem kérdez. Ó, bazd meg. Az első... Az... second thread. First thread, second thread. Milyen színű drótok vannak, azt mondd meg. Piros és piros. Piros és piros. Igen. Ennyi? Igen. Tehát 3 drót van és piros, piros, Nem, piros? 2 drót van most. Mhm. Az első piros, az hova vezet? Az A-hoz. Egyesből az A-ba. Egyesből az A-ba. És ennek mi a ja, tudom mi a lényege. Oké. First thread. A C-be kell átvezetned. És hogy? A 2-esből a C-be megy. A 2-esből a C-be? Akkor várjál. Akkor úgy kell, ott vannak fölötte, van fölötte 2 nyíl? Nem, egyik alatt, a másik fölötte. Hát azt mondom. Igen, van. Akkor azzal tudod átirányítani majd a drótot, mindjárt mondom. A 2-es megy a C-be, igaz? Igen, azt A vágjam el. second thread, a 2-es C-t, azt át kell vezetned a B-be. Jó, akkor mit nyomjak? Felső nyilat. Nem engedi. Mi van? Lefele nyilat nyomjak? Akkor próbáld meg a lefele nyilat. Jó, azt engedte. Most 4-es megy a C-be. És az 5-ös a Négyes. B-be. És milyen színűek Egy a perc. drótok? Piros és fekete. Huha. Akkor... ez nem megy nekem, bazd meg. Azt a... Hát ez kurva nehéz. Úristen! Ez nekem nagyon nem megy. De úristen! Huha. Na várjál. Azt mondja, hogy... Mit mondtál? Piros és fekete? Igen. És mik vannak? 1-es, 2-es? Nem, 4, 5, 6. És a 4-es megy a C-be, az 5-ös a B-be. Oké. Huha.
Ez magyarosítás kéne, bazd Nem meg. szeretnélek sürgetni, de csak 15 másodperc maradt. És 3 lépés és az egész fel. Áj! A piros az hol van? Hát a 4-ből a C-be. 4-ből a C-be. Na baszki, Akkor a C-be kell... Mi? felrobbant. Joko, nem értem. Jaj. Retri. Retri. Jó. De akkor nem... Remélem Drót. most lesz valami jó. Az mi? Na mindegy. Jó, mondja. Hány drót 6. van? Van benne sárga? Van. There are no yellow wires. A szériál utolsó számjegye páratlan. Nincs benne páratlan, de amúgy nem. Azt mondja, hogy van benne... Egy sárga van benne? Igen, egy sárga. És van benne egy fehér is? Igen, van egy fehér. Jó, akkor azt mondja, hogy van benne egy vörös. Van. Jó. Negyediket vágd el. Jó, mehetünk a következő. Megint ez a színes. Ó, az jó. Igen, És mondjad. nincs- Van benne magánhangszó? Vajon hol van? Igen, van. Van. Akkor mi villog? Zöld. Zöld villog, akkor sárgát nyom. Zöld, piros. És áramszünet. Zöld, piros. Zöld, piros. Zöld, piros. Akkor sárgát és kéket kell nyomnod. Zöld, piros, zöld. Sárga, kék, sárga. Jó. Igen. Van egy olyan, hogy fölül van egy sáv és alul is, és van ilyen összekötő vagy mi. És drótokkal van összekötve. Igen, látom. És ez mi ez a feladat te? Nem tudom. Ha Sír, van benne egy vörös drót. ilyen keverékvörös van vagy mi. Nincs benne. Csoda. Ez egy magyarosítás le kéne tölteni. Kész, baszhatjuk, nem értem. Ez jó vicc. És izékat kellett vezetni a drótokat? Nem, el kell vágni. Na várjál. Szerint. CS CDSPB. Not cut the wire. Mennyi időnk van még? 1 perc, 37 másodperc. Annyit nem várok. Mi csináljak? Vágjak el valamit? Nem tudom. Nem tudom rendesen lefordítani. Compare és complicated. Ez bizony elektronikai feladat és angol nyelvű. Nem fog menni. Vágjak el valamit? Biztos, hogy... Hát próbáld meg. Egyik jó volt. Mi van? Melyiket vágjam el még? Ez is jó. Ez Akár is meg. jó. Jó, sikerült.
Ez most komoly. Igen. Isten vagy, haver. Nem is kellett én ide, azért akkor megoldod az egészet. Még egy vagy? Jó. Egyet még nyomjunk, aztán kész. Ha az se jó, akkor kész. Jó, a harmadik ezen a lapon. 4 modul, 5 perc. Jó, nyomjuk. Mit látok, úristen? Szimbólum. Na, az jó, azt is szeretem. Jó, mondjad. Fehér csillag. Igen. Ez a malacfarok. Igen. Ez a... ez az A, ami fölül át van húzva. Ami fölül át van. Szóval. Igen. Ez a tükrözött K. Jó. Akkor disznófarok. Igen, Orosz Z. biztos. Igen, orosz Z. Jó, megvan. Lambda és csillag. Jó, most. A számos. Számos. Igen. Melyik számos? Ja, igen, tudom. Igen. Már Na, áramszünet van, na, egy van fölül. Jó. Mi az, hogy áramszünet van? Elment az áramat, mit mondja? A számítógépről? Nem. Na most visszajön. Hát, Na, egy van fölül. egy van fölül. Na, akkor mondom neked. A második pozícióban lévő számot nyom be. 4. Azt a pozíciót, amit előzőleg nyomtál. 2. Azt a billentyűt, amit elsőnek nyomtál. 3. 3. Igen. 3, akkor azt mondja, hogy a harmadik pozícióban lévő számot. Nem. Ez hanyadik nyomás? Negyedik? Igen. Akkor 3. Azt a pozíciót, amit második nyomáskor nyomtál. 1. Azt a billentyűt, amit legelsőnek nyomtál. Jó, van olyan, hogy... Miket csináljuk? Jó van, van olyan, hogy 5 betű van, és alatta vannak ilyen föllegombok, és egy submit felirat. Mi van? Keresd meg! Nem tudom. Számbét. Hát én csak izért látok te. Igen. Azt mondja, hogy the buttons above below each. Mondjam az elsőben milyen betűk vannak? Igen. E, K, V, N, M, O. E, K, V, N, M, O. Azt hiszem ezt úgy kell, hogy kiválasztasz te egy betűt, hogy melyikkel kezdődjön. Ami ott van lent. Azok közül. Hát itt szavak vannak te. Igen, de az első betűt. Az első betűt. Oké, akkor kiválasztom. Mik voltak? Még egyszer E, sorol? K, V, N, M, O. E, K, V, N, M, O. Oké, V. V legyen az első. Oké, második. R, F, K, P, V, S. Oké, R. Oké. Harmadik. Y, J, Z, E, Q, H. Oké, E. M, B, R, I, Y, W. Y nyomja.
Utolsó, Y, U, F, P, J, V. Nekem mindegy, nyomj egyet. De Az utolsó neked nyom. kellett ki volna kiraknod a szót. Szót kell kiraknom. Igen, ha V-vel kezdődik, akkor azt a szót kell kiraknod. Ja, V-vel? Milyen V volt? Dupla? Nem, amit te mondtál, V, sima V. Te mondtad, hogy azzal kezdődött az egész szó. Mi van? Na mindegy, fölrobbanunk. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Úristenem. Ez egyszerűen nem megy. Na mindegy. Jó, hát srácok, ennyi lett volna mára a Keep Talking and Nobody Explodes. Második része. Második rész. Ha tetszett, mindenképpen nyomjatok egy Így like-ot. van. Aki még nem tette meg, iratkozzon Így fel. van. Kommentben jelöljétek, hogy mi a véleményetek, vagy valamit esetleg, és legközelebb majd Így van, talán. én még hozzáfűznék, hogyha akarjátok, hogy még legyen, akkor kommentbe írjátok. Azt is írjátok, és még azt is írjátok meg, hogy nem lényeg, azért írjatok valamit, az cségó van. Na, na, szevasztok! Sziasztok!